gift to her. But it should work with our case too. What do you look? Magamnak tettem el. Alig merítbát lehetne szólni. Én csak úgy oldalról lehetődik. Jó, hogy jött a kisgyerek, nem akartak külön. Hogy oldották elé? Übernehmt ihr dafür? Was denn? Habt ihr auch Olivier. Azt jó meglepett. Kicsit mindegyik más. Mindegyik. Ja, ilyen. Nem oda átérek. Azt mondták, ez a legszebb. Igen? Hát, menjél! Az vagy, saját ezt a keverni. Nem veszek nagyot, nem veszek. Oké. Az egyikkel visszajövünk, a másikon vagy. Menjünk órájára, vagy hogy menjünk? Azt hiszem, hogy So you smoke summer? great business. Three. All together or some and a hot chocolate. And a hot chocolate. Would you like some peppermint?
Hello. Van most valaki a bárni? Vigilad aquí que os podéis tropezar. Ó, tesó. Eso de chocolate con leche. Sí, menjünk. İğrenç yemekleri falan değil gömdü. Ezt írja ki a kettő. Ja. So you have chocolate? Pontosan nekem is. Hát vagy iszol ki, azt iszol egy. Nektek sincs közteje. Oké, hogy 3 ember van.
De szerintem jobban élvezem. Creo que hemos cogido las mejores postales de De én se bánom. Amíg nem tudok. Nem is azt, hanem elfogadok. Sekarang keluar. Io un poco. Ở đây thì ok đó, ý của em nói là giờ nếu mà giới thiệu Io motociclo io. Dai, mamma.